Szabálytalanul töltötte ki vagyonnyilatkozatát Orbán Viktor. A miniszterelnök nem megfelelően vallotta be Felcsúti ingatlan vásárlásainak részleteit, írja Direkt 36. Hogy így mi értelme van a politikusok által elkészített vagyonnyilatkozatoknak, azt Harangozó Tamástól kérdezzük. A Závesz Research legfrissebb kutatásából. Néha abba szoktuk hagyni a képet, meg a hangot, és akkor ilyenkor az önök feladata az, hogy kitalálják, hogyan folytatódott a mondat. Igen, ez a júniusi kutatása a Közvéleménykutató Intézetnek, úgyhogy ebben a témában lesz majd Závesz Tibor a vendégünk. De előtte beszéljünk Orbán Viktor vagyonnyilatkozatáról, illetve úgy általában a képviselők vagyonnyilatkozatáról, mármint hogy mi értelme. A Direkt 36 írása így kezdődik. Egy nappal 2006 szilvesztere előtt megjelent öt Felcsúti család életében Orbán Viktor, aki társ tulajdonosuk lett a főutcán sorakozó ingatlanjaikban. Harangozó Tamás a vendégem, jó estét kívánok, üdvözlöm. Hogy hibás a vagyonbevallás, ezt már többször láttuk, aztán mindig ki is javítják a képviselők, vagy nem javítják ki, de talán ennél sokkal, mivel közpénzről van szó a keresetüket, az önök keresetét, illetve sokkal érdekesebb, hogy vajon látjuk-e azt, hogy most vettem öt házat, vagy tulajdonrészt a házakba, aztán legelőtt nem tudom micsodát, de hogy egyébként a fizetésemből az futja, mert információink szerint Orbán Viktornak más jövedelme nincs, mint a miniszterelnöki fizetése. Így van, az egész vagyonnyilatkozatnak nem is az a lényege, hogy per pillanat kinek mennyi vagyona van. Én azt gondolom, nem is lenne jó, ha csak ezt néznénk, mert különböző háttérrel rendelkező emberek politizálhatnak. Nem biztos, hogy a leggazdagabb emberek a jó politikusok, és azt se tartom jónak, csak mondok egy személyes példát, hogy például a mi frakciónkban van egy-két olyan új képviselő, fiatal hölgy képviselő, akiket azért cikiztek, mert hogy nincs semmiük, és nyugodtan nézzék majd meg is erre. Igen, mint tudjuk, de sajnos a magyar sajtó is elég cinikus cikket írt róluk, amikor az első vagyonnyilatkozatukat leadták. Ezt se tartom normálisnak, mert szerintem a politikusnak nem az a kérdés, hogy éppen mennyi vagyona van, amikor belép a politikába, hanem hogy mit csinál, és mennyi vagyona van, amikor kilép a politikából. És az egész vagyonnyilatkozatnak az lenne a lényege, hogy azt lássák, azt láthassa mindenki, hogy a kettő között a politikai hatalmával visszaélve egyébként tesz-e szert olyan vagyongyarapodásra, amit tisztességesen nem tehetne meg. Ez lenne az egész vagyonnyilatkozati eljárásnak a lényege. Tehát szerintem még egyszer nem az az érdekes, hogy adott évben pont kinek mennyie van, hanem az, hogy követhetően, ahogy ön is mondta, a jövedelméből, a képviselői megbízási díjából, vagy egyéb más tisztségeiből kijönne az a matek, amit oda leír. Azért, és ez jellemzően a fideszes politikusokra értendő, hiszen úgymond első generációs politikusok, a rendszerváltáskor politikába frissen belépő, a rendszerváltást akkor aztán főleg megtestesítő fiatal emberekről beszélünk, akiknek korábban nem volt munkahelyük. Tehát, hogyha van egy politikus, aki egyszer csak, nem tudom, rendszerváltás után 10 akárhány évvel politikus lesz, de előtte volt valamilyen szakmája, foglalkozása, vállalkozása, akkor az megint egy más kérdés, vagy megint egy más pálya, de hogyha valaki 21-22 évesen soha sehol máshol nem dolgozott, mint az országházában, akkor meg főleg teljesen egyértelműnek kéne lenni ennek az ívnek, hogy van az országgyűlési képviselői fizetése, ilyen-olyan jutalékkal, nem tudom mivel együtt, és akkor abból hogyan sikerül ekkora, vagy ennél sokkal nagyobb vagyont összehozni, nem? Hát így van, főleg, hogyha mondjuk konkrétan a miniszterelnököt nézzük, még a 90-es évek elején interjúban büszkén mondja, hogy a faluszéli vályokházból érkezik, ahol egyébként még a gyerekkorában talán még vizes blokk se volt. De szerintem a mai rendszernek a hibáiról, ha lehet beszélni. Hogyne, az egésznek ez a tanulság az, igen, hogy most Orbán Viktor hány családi házban lett társtulajdonos, és ez formai hiba, hogy ő társtulajdonos. Kiknél jelent meg szilveszter előtt egy nappal, hát az legyen az őken keresztjük egyébként. De na de egyébként az is érdekes, és ne feledje az egész rendszernek a hibájáról, hogy a gondolatait, de hogy itt a Direkt 36 megszólított érintettet, aki eladta az ingatlant, jellemzően ezek ugye telek vagy kert részek, és azt mondta, hogy Orbán Viktor nem saját maga intézte az ingatlanvásárlást, nem ő tett ajánlatot a telkekre, hanem az alapítványtól jött valaki, már nem emlékszem, hogy ki mondta az egyik. Ebben a sztoriban egy nagyon érdekes van, hogy ez 2006-7, és a telek pedig konkrétan a később fölépült csodastadion közvetlen
környezete. Tehát focipálya lett ezekből a telkekből. Így van, és az alapítványnak át lett adva legalábbis a miniszterelnök 50 évre ingyenesen átadta. Nem ez a kérdés, hanem az, hogy már 2006-ban pontosan tudta, hogy melyik az a telek rész, ami határos lesz majd azzal az elképesztő stadionnal, amit egyébként oda rittyentettek az elmúlt években. És hát nyilvánvalóan ilyen szempontból, hát most ez befektetési jelleggel vagy nem, mert az ő részéről ugye ez ingyenes átadás volt, de például az édesapja is tulajdonos volt. Na jó, és valakinek meg kellett vennie. Meg a talaj, jól tudom, talán még a Mészáros is, ha jól emlékszem, és na, ezek a szereplők már nem nyilatkoztak senkinek, hogy egyébként ők ingyenesen adták át, vagy ezért jó pénzt kapnak, bérbe adták ennek az alapítványnak, vagy eladták neki, vagy mi van vele. De vissza a fontosabb kérdéshez, mármint hogy a rendszerszerű hogy probléma. A rendszerszerű probléma micsoda. Először is azt kell látni, és ez egy globálisabb kérdés, a vagyonnak azon túlmutató. Van nekünk egy miniszterelnökünk, akiről kiderül, hogy nem jól írta le, hogy milyen tulajdona van. Nem megyek bele a részletekbe, nem olyan nagy hiba, de abba igazam az újságíróknak, hogyha nem írom be, hogy hányad részből mennyi az enyém, tehát hogy mekkora az egész telek, vagy az egész ingatlan, akkor hanem csak azt tudom, hogy nekem mennyi van, akkor nem tudom, hogy egyébként egy fél városnak a nem tudom hányad része az enyém, vagy egy ilyen telek. Van egy Rogán Antalunk, kabinett, bármilyen miniszter, mert én sem tudom követni, akinek ugye növekszik a lakása hónapról hónapra, a kampány közepén kiderül, semmilyen következménye nincsen. Van nekünk egy Fidesz frakció vezetőn, Kósa Lajos, aki szintén elfelejti beírni a budapesti hegyoldalba lévő ház garázsát, ami nagyjából az értéke, vagy legalábbis ott nem stimmeltek. Az eltérés annyi, mint amennyiből egy komplett magyar család vidéken az életét leéri. Nincs következménye. Tasó László, nem megyek végig. Az elmúlt fél évben legalább 5 ilyen botrány volt, most az előzőek azok az elmúlt években is voltak, de kulcs szereplői a magyar politikának és a kormánynak, és semmilyen következménye nincsen. Viszont ezek jogi, politikai, jogi és akár büntetőjogi kérdések is, mert egyszer már el kéne dönteni, hogy közokirathamisítás ez a kérdés, ha valaki valótlant állít, vagy rosszul tölti ki, vagy nem. Az. És azt látjuk, hogy ha fideszes politikust érint, akkor még az eljárás sem indul el, még a parlamentben sem és máshol sem. És ez az alapvető kérdés, hogy innentől kezdve végül is bármilyen vagyonnyilatkozati törvényt elfogadhatunk, ha fideszest érintően valami nem stimmel, és a legalapvetőbb eljárások se indulnak el, akkor gyakorlatilag bármit beleírhatunk abba a törvénybe. De ha egy normális országban jönnénk, szerintem... Bocsánat, hogyha felhívja a figyelmét akár egy ellenzéki képviselő, akár egy új szemfüles újságíró, az illető fideszes politikusnak, hogy éjszakánként nő a lakása, vagy ez és ez történik az ingatlanjával, akkor kijavítják, tehát ki szokták javítani, mert eltévesztették. Igen, szegények eltévesztették, csak az a baj, hogyha egy átlag állampolgár közokiratot valótlanul tölt ki, akkor minimum szabásértés eljárást indítanak el, vagy keményebb szankciót kap, pénzbüntetést, vagy akár büntetőeljárást indítanak, attól függ, hogy milyen súlyú a dolog. És nyilván ez a leginkább demoralizáló az emberek számára, hogy nem elég, hogy nőnek ezek a lakások, még azt is az úrunk alá dörgülik, hogy ők azt csinálnak itt, amit akarnak. De szerintem, amivel meg lehetne, tehát másik probléma az, és ezt meg lehetne jobban oldani a problémát, egy normális országban vannak következmények. Valóban a családtagok. Ugye talán a Pesti Imrének van egy olyan ügye, hogy a lakását egy éven belül a felesége, aztán a lánya, aztán a fia, aztán mindenki körbeajándékozta. Nem igazán értem, hogy mi volt ennek a célja, de kifejezetten vicces olvasni. Szeretni a család, mindenki szereti a másikat. Kifejezetten vicces végigolvasni ezt az egy éves sztorit. Tehát eltűnik a politikus vagyonnyilatkozatából. Ezzel nekünk nincsen gondunk, ugye van olyan párt, amelyik magától is kiteszi a hozzátartozók vagyonnak, tehát mi erre azt mondtuk, hogy tessék módosítani a törvényt, és akkor a törvényeket tartsuk be. Kettő, a legnagyobb trükk mostanában, ez Mészáros Lőrincnél jött most elő a szerény kis két, hogy is volt, 200 milliós, ugye? Az osztalék. Igen, nem, a nyaralója. A nyaraló meg osztalékot is elfelejtett be valami. Hogy, hát igen, az övé, de a cégéjé. És ugye az, hogy valakinek milyen cége van, az bent van a vagyonnyilatkozatban, de az, hogy az a cég mondjuk milyen ingatlan és ingó vagyonnal rendelkezik, hát az nincs bent. Hát egy akkor nem a saját nevemre vásárolok. Ez a műsor akármit, is. Nekünk hanem a cégem például nevére. Most legutóbb Tóna megyébe jártunk úgy a képviselőtársammal, hogy van a Hírt Ferenc nevezetű fideszes egyéni képviselő Paks Tamási körzetből, aki egyébként a Suzuki Hírtnek a
a tulajdonosa, az ott a környéken nagyon híres, mert nagyon sok Suzuki-t eladott az egyszerű magyar polgároknak, egyébként annak idején jó sokat adott el deviza hitelre is, tehát az elég sokat gyöktek a környéken, és ő saját Facebook oldalán egyébként azzal vagánykodik, hogy egy kupé AMG, mindegy, nem mondom tovább, aki tudja ismerni. Az AMG-ből kitaláltuk. Az AMG-ből ki tudja találni, hogy gyári tuning sport Mercedes-szel milyen jó érzés neki menni. Jó, hogy nem mondta ki. És rákérdeztek újságírók, és nem tagadta, azt mondta, mondom, hogy ez jó, a cége. Hogy nem mondta ki, hogy sport Mercedes. Ja, hogy a... Igen, nem mondjuk ki milyen. Bocsánat. Nem, a további részleteit nem akartam mondani, mert aki ismeri az autókat, azoknak tényleg fölcsillan a szeme. De maradjunk annyiba, hogy sportkocsival minimum 20 milliónál kezdik, és ilyen 40 milliónál ér véget annak. Attól függ, hogy mi mindent kér még bele, meg milyen felszereltséggel van. Na, ez sincs benne a vagyonnyilatkozatában a képviselő gondolom, úrnak. Gondolom, a cége vette, nem? Mert a cége vette, így van, az a Suzuki kereskedés, ami a magyar népnek osztogatja a Suzuki-kat jó pénzért. Tehát szerintem az egész történet nagyon-nagyon szép úgy, ahogy van, de a rendszerre bemutat. Én azt gondolom egy, hogy a hozzátartozó vagyonnyilatkozatot is én simán bevállalnám, és én azt mondanám, hogy a képviselő tulajdonával vagy résztulajdonával álló cégeknek legalább az ingó és ingatlan vagyonait be kéne tudni. De akkor jön az, hogy ez nem az én cégem, hanem a feleségem, aki aerobik edző és földbirtokos. Ezt értem, ezt higgyen, nálam is így van. Tehát, hogyha én most aerobik kikéne, edző, nem, a hogyha kérdés fel kell tenni az ember élettársának, párjának, feleségének, férjének, hogy akkor a te, mondjuk a családból örökölt vagyonod is, meg a te életed is kint van a napvilágon, én ezt értem. Erre az az általában az szokott lenni a válasz, hogy ezt nem muszáj csinálni. Tehát nem muszáj országgyűlési képviselőnek lenni, senkit nem kényszerítenek rá, hogy országgyűlési képviselő én ezt vagy értem, kormányt csak azt mondom, hogy hozzátartozik, tehát hogy minden, ami a képviselőhöz tartozik, a cég, akkor annak is, de hát akkor erre szokott lenni mindig az a magyarázat, hogy ez nem is az én nevemben van ez a cég, hanem a feleségem, én feleségem, meg régi, nem tudom, méhész családból származik, azért van egy ekkora, nem tudom, mézgyártó üzeme már a feleségemnek, ő is úgy örökölte szegényként, nem tudott vele mit csinálni. Egyébként ilyen lehet is, de amit én most elmondtam, az teljesen lefedi a példát is. Tehát lehet, hogy cég, lehet, hogy a feleségemé, na akkor is tudják. És még egyszer mondom, nem az érdekes, hogy mondjuk például belép valaki, tényleg van-e 100 éve méhész családból származó örökölt méhészete, hanem az a kérdés, hogy a négy év alatt, vagy az x év alatt, ami... saját pénzemet. Értem, de akkor meg fog jelenni ott, hogy veszünk rajta egy 40 millió sportkocsit. Meg fog jelenni azt, hogy veszünk rajta egy horvát tengerparton lévő luxus villát. Ezt is ki lehet magyarázni. És tehát nem már... az én képviselőiségemhez kapcsolódva, ne adj úristen, valamiféle korrupciós pénzek kerültek a méhészeti, ugye nincs senkinek méhészeti vállalkozás, aki bepere, nekem sincs, úgyhogy bárkinek van, csak az véletlen műve, hogy ezt emlegetjük. Tehát, hogy nem ilyen korrupciós pénzek mentek a mézes üvegbe, meg a csuporba, hanem, most mit akartam mondani, hanem hogy egyszerűen szorgosak a méhek, és akkor jó volt az akácvirágzás, és akkor azért. Tehát, hogy ezt is ki lehet dumálni. Nem a kidumálás az érdekes, szerintem. És még egyszerűen nem az az érdekes, hogy egy pillanatban mennyi pénz van a méhészedbe, hanem hogy 4 év alatt egyébként ez hogy változik. És a harmadik eszköz, amit mi javasolnánk, az az, hogy belépéskor, tehát képviselővé váláskor legyen nyilván egy felvétel, az megvan, és a ciklus végén legyen automatikusan egy ilyen vagyongyarapodás. Nem azt mondom, hogy komplett vizsgálat, de egyébként, ha ez egy ilyen nyilvános kérdés, akkor ezt meg lehet nézni. Jó, én csak azért próbáltam itt, bocsánat, egy mindenféle ellenpéldákat. Lehet trükközni, alapvetően igen, ennek a nyilvánossága. Mindig lesz valami trükk. Itt a nyilvánosság a lényeg. És még egyszer mondom, amíg ez a kormány van, és muszáj mondanom, tudom, hogy nem illik, meg nem szabad elvileg, amíg Pólt Péternek hívják a legfőbb ügyész Magyarországon, addig itt semminek nem lesz büntetőjogi következménye, ami jellegi kormánypárti képviselőket illeti. Ez most már tapasztalat. És a legdemoralizálóbb, és a legjobban a jogállamiságot és a polgárok államba vetett hitét gyilkoló történet az ez. Akármilyen vagyonnyilatkozat lesz, ha azt megsértik és nincs következmények, akkor szinte mindegy, hogy milyen vagyonnyilatkozat van. Legalábbis nem a kis emberekre nézve. Köszönöm szépen a hétvégét. Köszönöm szépen.